How many Hungarian songs do you know? Elvetted tőlem a világom, és szebbé varázsoltad. Nem vársz cserébe semmit, de a szíved az mától az enyém. Ó, eszi, mami, este megmutatom én beléd árad. Majd az első akcióra jön az orosz vakcina. Átlátszó és szintelen, felmelegít a hideg benne. Vodka, az agysétedet bontja. Lökjed itt a Vladimir, Csernobilban ez gyógyír. Hogyha meg... Hey, yeah. Megmondtam, de ti nem hiszétek. Tényleg semmire nem hiszétek. Nem látták meg, mi szartát élt. Vezessen a felé, félvédő alában, kezembe sárga név, göndör fürtőfák közt, a szél csak lehelet, a lányok, hogyha megősz. Lefele gyalozunk, ez itt papa verzet, ezek budai hegyek. Idő urait hallgatunk, milyen burai helyet. Ezek ugyanolyanok, anyakukból ihegek. Ezek udvari bolondok, sok van a vigyerek. A ház halad iderek. Nem van még csak délután, de az öcskösök hívtak már, hogy várnak egy üveg viszkivel, és hogy nincs mese, nekem is menni kell. Rajosan el is indulok, 15 perc és ott vagyok. Tudod, hogy Felkapom a pulcsit, a Gucci-t, a bull és pucsit. A fejem ez a bullshit. apu, menj meg nekem a város, automata váltós, kocsival szállni a dombot.